Ez a Touretro toplista sorozata, ahol minden alkalommal sorba rendezzük a 60-as, 80-as évek Magyarországának jellegzetes termékeit, élelmiszereit, vagy bármit, ami nosztalgikus emlékekkel tölt el mindannyiunkat. KGST és sportkocsik. Elég furán hangzik együtt a két szó, de a keleti vlogban valóban születtek igazi szívtipró sportautók. De mielőtt végignéznénk őket, iratkozz fel a csatornánkra a lenti gombbal. Bár a gyakran évtizedes várólisták időszakában az állandó autóhiány és a fejlesztések folyamatos tiltása nem kedvezett az ilyen modelleknek, ez nem szegte szárnyát a mérnöki kreativitásnak. Ebben a filmben olyan sportkocsikat rendezünk toplistára, melyek soha nem jutottak el a sorozatgyártásig, pedig a világ szinte minden országában felfigyeltek rájuk. Erre a listára pedig a Skoda 110R már fel sem fért. Némileg kilóg a sorból az Alpine bolgár változata, a Bulgár Alpine. Lévén egy licenszmodellről van szó, így csak az utolsó helyet kaparinthatta meg. Az 1967 és 69 között készült modellt soha nem tervezték az egyszerű proletárok számára árusítani. Az első pillanattól hazai versenycélokra és exportra tervezték a négykerekűt. A gyártáshoz a főbb egységek Franciaországból érkeztek, míg a karosszériát helyben sütötték, eleinte francia, majd később NDK és lengyel alapanyagból. Sajnos a gyártott darabszám nem deríthető ki pontosan, de a hivatalos források 60-120 darab közé teszik a mennyiséget. Az FSO Ogár LS egy lengyel sportautó, amelyet 1977-ben fejlesztett ki az FSO a polszki Fiat 125P alkatrészeinek felhasználásával. Megkülönböztető jegye a Cezary Navrot által tervezett modern és áramvonalas karosszéria, valamint az elektromos bukólámpák voltak. Bár a külső itt is többet ígért, a 1,5 literes motor 82 lóereje nem tette betontorpedóvá az Ogárt. Bár a prototípus több mint 100 000 kilométert futott le komolyabb hibák nélkül, ennek az autónak is csak egyetlen példánya épült meg. Ez egy igazi bolgár sportkocsi. A Sofia B. Velizár Andrejev tervező álmaként állt négykerékre. Annyira komolyan gondolta az ország sportkocsi gyártásának felfuttatását, hogy ennek érdekében 1979-ben megalapította a Sofia Klubot. Az eredményt 1985 őszén a Plovdivi vásáron mutatták be, ez volt a Sofia B. sportautó prototípusa. A 2101-es Lada motorjával és főelemeivel készülő csinos kis sportautót egy évvel később vették gyártásba, az első példány az Avantgárd nevű kisipari szövetkezetben 1989-ben készült el. Bár a tervező 2001-ben bekövetkezett haláláig folyamatosan gyártották a különböző átalakított autókat, személyautóból pick-upot, terepjárót, kisbuszt, a Vilikára keresztelt cég végül csak 12 darab Sofia V-t állított össze. Mintha egy korabeli angol vagy olasz roadstert látnánk. A Sirena Sport egy lengyel sportkoncepció autó volt, melyet az 1950-es évek végén tervezett és épített az FSO mérnökeinek egy csoportja, és amely gazdasági és politikai okok miatt soha nem került tömeggyártásba. Az alkotók annyira nekibuzdultak, hogy kéthengeres léghűtéses boxermotort is fejlesztettek a 700 kilós kétüléses autócskához, mely így 35 lóerőt teljesített. A négykerekű nemzetközi vízhangja remek volt, ám a kis roadstert soha nem tervezték gyártani. A készítők a sportautót a sorozatgyártású Sirena 100 mozgó kutatólaborjának álmodták meg csupán, így 1957 és 60 között csak egyetlen példányt fejleszgettek komótosan. A többihez képest már-már tucatmodellnek tekinthető a Warburg 313 Sportswagen, hiszen 3 éves gyártási ideje alatt 469 darabot építettek belőle. Az 1957 és 60 között kézzel készült négykerekű azonban szintén csak külsejében tűnt sportosnak. A motorház egy normál Warburg motort rejtett 37 helyett 50 lóerővel, ám ezzel is csak 140-es végsebességre és 21 másodperces gyorsulásra volt képes. A világszinten is megsüvegelendő formát Hans Fleischer, a 311-es Warburgot is jegyző lakatos álmodta meg. Az autó Hollandiában egy formatervezési versenyt, az Egyesült Államokban pedig az év importautója díjat nyerte el 1958-ban. Nem csoda, hogy Eisenachba a világ szinte minden tájáról futott berendelés.
Az NDK ipara azonban sajnos nem volt felkészülve egy ilyen autó tömeggyártására, hiszen még az alapmodellekre is éveket kellett várni. A keletnémetek azonban vadabbat is tudtak. Az aranyérem nálunk a Melkus RS 1000-esnek jár, amely valóban egy szuper sportkocsi külsejét kapta. Az autó tulajdonképpen egy alumínium karosszériás Warburg 353-as. A tervező, Heinz Melkus úgy gondolta, hogy ennek az alkatrészeit lesz a legkönnyebb beszerezni, a Trabant szóba sem jöhetett. Az eredeti motort 70 lóerőre izmosították, mert ennél többet nem bírt a hűtőrendszer. Ezért a tervező úgy döntött, hogy amennyire lehetséges, a Lotus módjára tömeget csökkent. Az autó így végül 750 kg lett. Melkus nem kapott túl sok segítséget az alkatrészek beszerzéséhez. Mivel akkoriban az emberek nagyjából 10 évet vártak az NDK-ban egy Warburgra, így nem volt prioritás ez a versenyautó. A modell vásárlásának előfeltétele volt a versenyzői engedély, aki nem rendelkezett ilyennel, az nem is álmodhatott az RS 1000-esről. Az autót végül 69 és 79 között gyártották, ez idő alatt összesen 101 darab Melkus RS talált gazdára.